phoenix. Our ends were beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Sok szeretettel köszöntelek titeket az Aikimag aktuális adásában. Ezúttal meghívtuk Sinkovics Sándor szisztema instruktort, és több Aikido dojónak az instruktorait, illetve a tagjait meghívtuk, hogy egy picit kipróbáljuk ezt az orosz harcművészetet, ami eléggé jó volt és nagyon izzasztó volt. Nem videóz. Most pedig folytatjuk majd az interjút Sándorral, illetve az itt lévő Aikido instruktorokkal is. Na hát, nagyon szépen köszönjük az edzést neked, Sanyi. Itt a legelején, amíg itt vannak a többiek, először is egy aikidós jellegű kérdést szeretnék feltenni a jelenlévő instruktoroktól. Az első kérdésem az lenne, hogy nektek hogy tetszett? Azt tudom, hogy Dani, te már szisztemáztál korábban, meg hát csináltunk is ugye egy interjút veled az Aikimagon. Feri, neked viszont ez az első. Nekem még igen, az első ilyen edzésem volt. Nekem nagyon tetszett, mind a bemelegítő része, mind pedig a gyakorlatok. Igazából én azért láttam összefüggéseket az Aikidóval kapcsolatban, tehát nem volt teljesen idegen tőlem ez. Vagy jónak látom ezeket a gyakorlatok, hogy gyerekeknél, én tartok gyerekeknek edzést, és ezek a különböző kúszások, különböző rávezető mozdulatok nagyon jók szerintem. Tetszett az edzés, tehát teljesen ugye én ismerem Sanyit már régebről, meg szoktam táborokra járni, amiket Sanyi szervez, és hát nyilván azt kaptam, amire számítottam, szóval jó volt, érdekes volt. Az nagyon érdekelt volna ugye sok minden, ami a lazasággal kapcsolatos munka, mert szerintem ott az, ahol az Aikido és a szisztema igazán összeér. Kimegyek, betámasztok csípőhöz, ezt tolom fölfele 40 fok csípő, itt van az emberem. Sanyi, mondanál egy pár szót arról, hogy hogyan kezdted el a harcművészetet? Mi volt elsődlegesen az ambíciód a harcművészeti pályával? 1995 környékén olvastam egy fantasztikus regényt, és volt benne egy olyan megközelítés, hogy az egyik fő hős, a másikat egy jiu-jitsu elemmel szerelt le. Innen a lényegtelen hogyan oldom meg. Ez volt az egyik oka, hogy miért például Budapestre felköltöztem. És akkor úgy, ahogy megérkeztem, kutakodtam a lehetőségek iránt, hogy akkor mikor tudnék már elkezdeni gyakorolni. Egy idő után már el is kezdtem a gyakorlást, ez a Bói János Katonai Műszaki Főiskolán volt, és Zöldé Zoltán abban az időben még őrnagy volt. Jiu-jitsut gyakoroltam, az egy olyan 3,5 éves szakaszom volt az életemben, utána pedig egy sérülés után elkezdtem aikidózni. És ugye most aikidósokkal tartottad az edzést, én is voltam már pár szemináriumon nálatok, nagyon jól éreztem magamat, és hát azt vettem észre, hogy elég sokan járunk aikidósok innen-onnan, nem is azonos szövetségekből, és volt olyan aikidós, akivel ott nálatok ismerkedtem meg. Szerinted mi az, ami az aikidósokat a szisztema felé vonzza? A belső harcművészeti fejlődési harmónia útja. Mi ugyanúgy lágyan dolgozunk a másikból, és a másikból mindig a legtöbbet akarunk kihozni. Ugye, hogy ez egy szélsőséges harcművészet olyan értelemben, hogy ugye, hogy láthatok egy-két dolgot, azért ha az ember jobban igyekszik, akkor nagyon komoly sérüléseket lehet kiváltani a másiknál. Én módon egy idő után az ember már senkinek sem akar bizonyítani azért, mert mire. És ha az ember egy tradicionális harcművészeti útról közelíti meg a fejlődés szakaszt, akkor ugyanazokról az értékekről beszélünk, mint az aikidóban. Ne próbál szándékosan birtokolni, ha nem muszáj. De sokan kezdtek el hirtelen szisztemával gyakorolni. Ez azért van, mert a szisztemán belül többfajta stílus létezik, vagy egyszerűen azért van, mert népszerű lett a művészeted, és most egyre többen szeretnének hozzájutni, és egyre többen lesznek úgymond instruktorok. Hát nézd, ez egy nagyon kényes dolog. Ha visszatérünk alapokhoz, én 2010-ben már szisztémát tanítottam magánedzések keretében. Ez kimondottan fontos volt, és az első utasításokat hogyan tanítsuk, én meg 2009-ben megkaptam kint Oroszországban. Nekünk úgy kell megoldani, hogy ezt a vektort alapvektorokra 3 dimenzióban bontjuk. Süllyesztek, rázártam, és innen megyek vissza. Ha innen vezetjük tovább a dolgokat, akkor nagyon fontos maga az érlelési folyamat. Ahhoz, hogy valaki instruktor legyen, az nem fizikai munka, hanem igazából szellemi, mentális, energetikai munka. És akkor, amikor az ember egy hetes képzés alatt, még néhány magánedzés után megkapja a megfelelő
tanúsítványt róla, hogy ő oktathat, akkor egy idő után az ember túlságosan sokat fog hinni magáról, mi alatt ő lehetséges, hogy ennek nem felel meg. Ez volt az alapja annak, hogy én teljes egészében új klubot alakítottam, és ez számomra egy óriási nagy fejlődési hullámot, löketet eredményezett. Én kimondottan örülök annak, hogy én kiléptem és félrehagytam az SSC szervezetet, és ennek függvényében én a saját klubomat építem, és nagyon híres orosz mesterekkel dolgozok együtt. Igazából biztonságban tudod tartani a karabét, hogy ne legyen szúrjon talajba. Szerinted mennyire teljes harcművészet a szisztéma a tradicionális értelemben? A mi klubunkat mi úgy neveztük el, hogy orosz tradicionális harcművészet. Orosz az, mert Oroszországból jön, tradicionális az, mert értékeket képvisel. Az iskoláknak a neve Vedvoj, Vedajusi Dobrovoj. Az azt jelenti, hogy mi azokra a tudásokra és azokra a természetgyógyászati praktikákra építünk, amelyek a védákban jelen vannak. Az indiai szanszkrit védák az igazából az ősi szláv védáknak a tükörképe. Mit gondolsz, hogy a harcművészet az, illetve egész pontosan az a harcművészet, amit te oktat, az hol teszi jobbá a gyakorlókat? Az abban mutatkozik meg, hogy az egészségünk jó azért, mert nem sérülünk. Energia többlettel rendelkezünk, azt, amit különböző más területen tudjuk használni. Hagyományos megszokott dolog, hogy az az ember, aki gyakorol nálunk körülbelül fél évet, ő vagy előléptetik a szolgálata során, vagy előléptetik a saját munka végzése során, vagy elmegy tovább tanulni, vagy párhuzamosan még valamivel bele tud kezdeni. Nem beszélve arról, hogy a családi kapcsolatok azok javulnak, a párkapcsolatok javulnak, szülő-gyermek viszony javul, ennek függvényében az ember sokkal harmonikusabban tud élni a saját környezetével, és azt az energetikai többletet, azt a figyelem többletet, azt, amit kap az edzésen, tudja használni a civil életben nap mint nap. Mi az szláv tradicionális megközelítést használunk, Magyarországon is korábban ugyanez volt. A legfontosabb az emberi értékek. A legfontosabb, hogy folyamatosan az emberi értékekre hívjuk fel az emberek figyelmét. Az ember figyelmesebb saját magához, a környezetéhez, ezzel tud javítani akár saját magának, akár a környezetének egy életminőséget. És ezért, amiért dolgozunk, mi az én mottóm, hagyjunk értéket a következő generáció részére. Két dolog kell hozzá. Érték, meg következő generáció. Igen, köszönjük szépen. Köszönjük. Nagyon szépen köszönjük nektek, hogy megnéztétek a videónkat. Hogyha tetszett, akkor osszátok meg, kérlek, és várjátok a következő adást. Jó edzést mindenkinek, sziasztok! Köszönöm szépen! Вера полна пилцам, вера полна тяготцам, вера полна фугуфам, вера полна